Üdvözletem, hölgyeim, uraim, én Szilandor vagyok, és mint tudjátok, mi is elkezdtünk Elden Ringezni, de ugye egy From Software játéktól ugye az is várható volt, hogy az online játék sem olyan egyszerű, mint ahogy kinéz, és ráadásul, hogyha a barátaitokkal akartok co-opozni, akkor főleg nem egyszerű, így úgy gondoltam, hogy talán jó lenne egy gyors guide-ot csinálni arról, hogy hogyan is tudtok együtt játszani a barátaitokkal, és ezt elmondanám lépésről lépésre, hogy hogyan is lehet megoldani. Ezen kívül ugye beszélni fogunk még arról is egy keveset, hogy hogyan lehet multiplayerezni, és aztán pedig elmondom lépésről lépésre, hogy hogyan is játszhattok együtt a barátaitokkal, de csak ha barátokkal akartok játszani, tehát ez a főbb lényeg. Úgyhogy ha gondoljátok, nézzétek meg ezt a videót, hát ha hasznos lehet. Nos, először beszéljünk arról, hogy randomokkal szeretnétek játszani multiplayerbe, ahhoz két darab itemre lesz szükségetek, a Tarnished Furred Fingerre és a Small Golden Effigyre. Ezt rögtön konkrétan már akkor megkapjátok, amikor elkezditek a játékot és végigjátszottátok a tutoriál részét a játéknak. Így hát a következő megállónk az LA templom lesz, ahol találkozhattok egy árussal, aki árul egy crafting kitet, amivel ugye készíthetünk különböző alapanyagokból bizonyos tárgyakat, amik hozzásegíthetnek minket a játékbeli élvezethez, de amire nekünk főleg szükségünk van, az ugye a co-op item lenne, ami a Fur Culling Finger Remedy nevű item lesz, és ugye azt is tudni kell, hogy ehhez kell egy alapanyag, amiből ezt elkészíthetjük a crafting kit segítségével, amit meg is mutatnék, hogy melyik az a növény, ami igazából szükségeltetik ennek a dolognak az elkészítésére. Ebből a növényből szerencsére rengeteg van a világban, és az Erd Leaf Flowerből lehet elkészíteni a co-op itemet. Most, hogy konkrétan minden itemünk megvan ahhoz, hogy a multiplayert elkezdjük, én úgy gondolom az lenne a legjobb, hogyha demonstrálnám is, hogy hogyan működik a dolog, úgyhogy visszaportálok az eredeti pontra, ahonnan konkrétan elkezdjük a játékot a First Step-nél. És akkor el is jutottunk arra a pontra, hogy itt vagyunk a játék legelején, konkrétan az első lépéseinknél. Nos, itt akarom demonstrálni, hogy igazából hogyan is működik a multiplayer session. És ugye mindenki találkozott, gondolom, a Tree Guardian-nel, a legelső konkrét boss fightunkkal, úgyhogy itt meg is mutatnám, hogy hogyan működik a dolog. Ugyebár farmoltunk néhány olyan alapanyagot, amiből el tudtuk készíteni a co-op itemet. Az első dolgunk pedig az, hogy használjuk a Tarnished Fingert, és mikor lerakjuk a jelünket, ez a jel megjelenik mások világában is. Így abban a pillanatban, mikor lerakjuk a földre, mások világában is megjelenik ez a jel, és konkrétan fel tudnak minket kapni minden nehézség nélkül. A Small Golden Effigy, és mint látjuk ott azt a kis szobrot is, onnan kapjuk meg a Small Golden Effigy-t, az ugyanez igazából, tehát ugyanúgy, amikor lerakjuk a jelünket, csak erre nincs szükségünk. Amikor ezt használjuk, konkrétan nem kell használnunk egyáltalán a jelünket, hanem automatikusan megidéznek minket egy másik világba, de szeretném először és főleg a manuális részét megmutatni. Nos, át is értünk egy másik személy világába, és már segíthetünk is neki legyőzni a Tree Guardian-t. Természetesen azt nem felejtem el elmondani, hogy ugye mihelyt meghalunk mások világában, ez az effekt teljes mértékben megszűnik, tehát ha meghalunk, visszakerülünk a saját világunkba, és természetesen mi nem vesztünk el semmit, viszont a másik személy sajnálatos módon lehet, hogy elvesztette a lelkeit, úgyhogy ez problémát jelent. Nekünk, mint fantomok mások világában semmi veszíteni valónk nincs. Nos, ez demonstrálta azt, hogy mi van akkor, hogyha mi akarunk átmenni mások világába, de mi van akkor, hogyha én azt szeretném, hogy mások jöjjenek az enyémbe. Nos, akkor kell használnunk először azt az itemet, amit craftoltunk, és ennek segítségével fogjuk látni a jeleket a földön, amiket igazából felkaphatunk, hogy segítségünkre legyenek. Mihelyt elhasználom az itemet, abban a pillanatban a földön megjelennek a jelképek, és bárkit felszedhetünk, akik randomok ugye lerakták a jelüket, akár csak mi az előbb.
Nos, de mi van akkor, hogyha én egy, mondjuk, barátommal szeretnék játszani? A helyzet ugyanaz, tehát hogyha én akarom megidézni őt az én világomba, akkor ugyanúgy el kell használnom ezt az itemet, viszont a multiplayer session részben megadhatok egy kódot, ami hozzásegíthet minket abban, hogy főleg csak egymást lássuk a másik világában, tehát ilyenkor a random jeleket nem fogjuk látni, csak annak a személyét, akinek a kettőnek egyezik a kódja. Ennyire egyszerű igazából az egész, és mihelyt beírjuk a kódot mind a ketten, és ugyanezt a folyamatot végigjátsszuk akárcsak a randomokkal, már meg is tudjuk idézni a barátunkat a saját világunkba, vagy esetleg fordítva. Viszont akár hányszor a megidéző, tehát az, aki igazából felkapja a személyeket a saját világába és ő meghal, abban a pillanatban az item effektje megszűnik, így újra fel kell használni egyet, és gondolom már akkor rá lehet jönni, hogy igazából ezt az itemet jobb, ha farmoljátok, hogyha sűrűn együtt akartok játszani, mert ebbe a játékba nem nehéz meghalni, egy rossz mozdulat és már halottak is vagytok, viszont ebben az esetben érdemes farmolni őket, és minél többet készíteni, hogy a co-op ne legyen annyira döcögős. Nos, reménykedem benne, hogy ez a videó egy kicsit hozzásegített ahhoz titeket, hogy együtt tudjatok játszani, és megértsétek a co-op rendszerét a játéknak. Én viszont nagyon szépen megköszönöm a figyelmet, hölgyeim és uraim, és reménykedem benne, hogy mindenkinek tetszett ez a kis videó, és hogyha esetleg bármiben tudok még segíteni, akkor egy kommentet nyugodtan oda lehet lökni a videó alá, és természetesen, hogyha tetszett a videó, akkor egy lájkot is szívesen elfogadok cserébe, úgyhogy mindenkinek jó Elden Ringezést kívánok, és ne halljatok meg sokszor. Csak keményen, gyerekek, sziasztok!